Miért tűnik olyan különbözőnek az Ószövetség és az Újszövetség Istene? Valódi ellentmondás vagi teológiai felrértés. Miért érzik sokan úgy, hogy az Ószövetség és az Újszövetség Istene között feszültség van? Ha Isten változatlan, miért változik róla a Biblia képe? A Biblia egyik leggyakoribb kritikája és egyben legérdekesebb kérdése az, hogy miért látszik olyan naginak a különbség az Ószövetség és az Újszövetség Istene között. Szeretettel köszöntöm régi és új nézőimet. Az Ószövetség és az Újszövetség Istenének viszonya a keresztény teológia egyik legrégebbi és legvitatottabb kérdése. Már a korai kereszténység idején felmerült az a probléma, hogy miként lehet összeegyeztetni az Ószövetségben megjelenő, olykor haragvó, ítélkező és háborúkat elrendelő Istent azzal az Istennel, akit Jézus Krisztus a szeretet, a megbocsátás és az irgalom atyaként hirdetett. Ha ma valaki azt mondaná, hogy Isten egy nép kirtását parancsolta meg, hinnénk neki. Lehet-e szerető Isten, aki tömeges pusztulást enged meg? A kérdés nem pusztán vallási, hanem filozófiai és erkölcsi probléma is. Hogyan lehet ugyanaz az Isten az, aki elpusztítja az özönvízben az emberiséget, és ugyanakkor az, aki a hegyi beszédben az ellenség szeretetére szólít fel? A kérdés azonban ennél sokkal összetettebb. A keresztény hit szerint ugyanarról az Istenről van szó, aki fokozatosan tárgya fel önmagát az emberiség előtt. Ahhoz, hogy megértsük a különbségeket, figyelembe kell vennünk a történelmi környezetet, az emberi társadalom fejlődését és a bibliai kinyilatkoztatás folyamatát. Valóban haragvóbb, ez Ószövetség Istene, vagyis több ítélettörténetet olvasunk ott. Ez Ószövetségben Isten elsősorban, mint igazságos bíró jelenik meg. Ott teremti a világot, törvényeket ad, számon kéri az emberek tetteit, és következményeket rendel a bűnök mellé. Jellemző tulajdonságai szentség, igazságosság, hatalom, feltett szeretet, ítélet. A legismertebb történetek között találjuk az özönvizet, Szodoma és Gomorra pusztulását, Egyiptom csapásait, Izrael ellenségeinek megbüntetését. Ezek miatt sokan úgy látják, hogy az Ószövetség Istenek egyetlen, a legnagyobb probléma, Kánaán. Mózes kivonulása után Izrael elfoglalja Kánaánt. A bibliai szövegek egésze úgy tűnik, hogy teljes népek megszemélyítéséről beszél, a kérdés ma ugyanúgy fájdalmas, mint 2000 éve, hogyan parancsolhat ilyet egész szerető Isten, a hagyományos válasz szerint a kanááni népek súlyosan romlottak voltak. A modern történés azonban visszakérdez, valóban ezt mutatja a régészet fejlett városokat, kereskedelmet és kultúrát tár fel. A kérdés nyitott marad. Isten radikálisan különbözik a teremtett világtól. Ezért olvasszuk a profétánál, szent, szent, szent a seregek ura. A szentségból következik az isteni ítélet. A bűn nem egész, hanem a teremtett rend megrontása. A bibliai gondolkodásban a rossz nem maradhat következmények nélkül. Ha Isten nem ítélne, akkor nem lenne igazságos. Az Ószövetség Istene alapvetően szövetségi Isten. Kapcsolata Izraellel nem filozófiai, hanem történelmi. A patriarkákkal kötött szövetség Abrahammal, Iszakkal, Jakobbal, majd a színai szövetség révén egy konkrét nép történelmében cselekszik. Ezért az ószövetségi szövegek jelentős része nem elvont teológia, hanem történeti narratíva. De sokan elfelejtik, hogy az Ószövetség tele van szeretettel és megbocsátással. Például Isten megkíméli Ninivét Jónás történetében, újra és újra megbocsát Izrael népének, gondoskodik az özvegyekről és árvakról, szövetséget köt az emberekkel. Az Zsoltárok könyvében gyakran olvasható, mert örökké tart szeretete. Ez azt mutatja, hogy az irgalmasság nem csak az Újszövetségben jelenik meg. De miért könnyebb elfogadnunk az Újszövetség Istenét, mint az Ószövetséget? Az Újszövetség központi alakja Jézus Krisztus. Jézus tanításaiban a szeretet kerül előtérbe. Legfontosabb üzenetei: szeresd Istent, szeresd fele barátodat, szeresd ellenségeidet, bocsáss meg.
Az Újszövetség egyik legismertebb mondata, Isten szeretet. Ez a kijelentés alapvetően meghatározza a keresztény istenképet. Jézus tanításában Isten elsősorban atyaként jelenik meg. Ez forradalmi hangsúlyeltolódást jelent. Az Isten ez ember közötti kapcsolatban szükségesebb formában jelenik meg. Jézus számos példabesedében hangsúlyozza a megbocsátást. Ilyenek a tékozló fiú története, az elveszett juh példázata, a jó pásztor képe. Ezekben Isten olyan atyaként jelenik meg, aki keresi az elveszett embert ez örül a megtérésének. Jézus azt mondja, szeressétek ellenségeiteket, de hogyan fér össze ez Kánaán történetével? Jézus azt mondja, aki közületek buntelen, az veszi rá az elsőkövet, de hogyan fér össze ez az özönvízzel? Jézus megbocsát, az Ószövetség ítél. Vágítsak mi látjuk igi? Sokan meglepodnek, amikor rájönnek, hogy az Újszövetségben is jelen van az ítélet. Jézus beszél a végső ítéletről, a pokolról, a bűn következményeiről, a jelenések könyve pedig kifejezetten erőteljes képeket használ Isten ítéletéről. Ez azt mutatja, hogy az igazságosság nem tűnt el az Újszövetségből. Miért tűnik meg is különbözőnek a két kép? Az Ószövetség egy rendkívül erőszakos korban született. A közel-kelet népei folyamatos háborúkban éltek, törci konfliktusokat vívtak, a túlélésért küzdöttek. Ebben a világban a rend ez, az igazság fenntartása elsődleges kérdés volt. Az Újszövetség idejére a társadalom sok szempontból stabilabb lett. Ez a hangsúly egyre inkább az egyéni lelki életre került. Sok keresztény teológus szerint Isten fokozatosan neveli az emberiséget. Ahogyan egy gyermeknek sem lehet mindent egészére megtanítani, úgy az emberiség sem volt képes egészére befogadni Isten teljes üzenetet. Az Ószövetség a törvényre és a rendre helyezi a hangsúlyt. Az Újszövetség a szeretet végső beteljesedését mutatja be. A keresztény hit szerint Jézus Isten legtökéletesebb önkinyilatkoztatása. Aki Jézust látja, az Istent látja. Ezért a keresztények számára Jézus személye válik az istenkép legfontosabb forrásává. Ha összehasonlítjuk az Ószövetség és Újszövetség Istenét, akkor a Ószövetségben a hangsúlyok az igazságosságon, a törvényen, a szövetségen, a szentségen és a népek történelmen van, kulcskép, az uralkodó király és bíró. Újszövetségben a hangsúlyok a szereteten, a kegyelmen, a megbocsátáson, a megváltáson és a személyes kapcsolaton van. Kulcskép. A szerető atya. A legtöbb keresztény felekezet szerint az Ószövetség és az Újszövetség Istene ugyanaz. Mindkét részben megtalálható. A szeretet, az igazságosság, az irgalom, az ítélet. A különbség elsősorban a hangsúlyokban van. Az Ószövetség hangsúlyozza, hogy a rossznak következménye van. Az Újszövetség hangsúlyozza, hogy a bűnös számára létezik megbocsátás és megváltás. De nézzünk néhány modern bibliatudományi magyarázatot, jemon jedna. A progresszív kinyilatkoztatás elmélete. Sok keresztény teológus szerint Isten fokozatosan tárja fel önmagát. Egy kinyilatkoztatás nem egészszerű esemény, hanem történelmi folyamat. Ennek értelmében az Ószövetség nem hibás, hanem részleges. Jézus nem eltörli, hanem beteljesíti. 2. Történeti-kritikai megközelítés. A modern bibliatudomány gyakran hangsúlyozza, hogy a bibliai könyvek hosszú évszázadok alatt keletkeztek. Az istenkép is fejlődött. A korai szövegekben Isten gyakran törci harcosként jelenik meg. A későbbi profétai irodalomban már egyetemes erkölcsi uralkodóként. Ez a megközelítés szerint nem Isten változott, hanem az emberi vallási tudat fejlődött. 3. A narratív teológia álláspontja. A modern narratív teológusok szerint hibás módszer az Ószövetség ez. Az Újszövetség istenképet egymás ellen kijátszani. Mindkettő ugyanazon nagy történet része. Teremtés, bűnbeesés, szövetség. Megváltás, új teremtés. Az egész részek más aspektusokat hangsúlyoznak. A mai ember gyakran szembeállítja a szeretetet és a haragot.
A bibliai szerzők azonban nem. A bibliai logika szerint a szeretet nélküli harag kegyyetlenség, de a harag nélküli szeretet közömbösség. Ha Isten valóban szereti teremtményeit, akkor nem lehet közömbös a gonoszsággal szemben. Ezért a bibliai harag valójában a szeretet árnyoldala. Nem önkényes indulat, hanem erkölcsi vallás. A kutatók gyakran rámutatnak arra, hogy az Ószövetség elsősorban népekben és történelmi közösségekben gondolkodik. Az Újszövetség nagyobb hangsúlyt helyez az egyénre. Az Ószövetség kérdése, mi történik Izraellel? Az Újszövetség kérdése, mi történik az ember lelkével? Ez a perspektívaváltás jelentősen befolyásolja az istenképet. A keresztény teológia végszóvallása ezért nem az, hogiket Isten létezik, hanem az, hogi ugyanaz az. Isten mutatkozik meg különböző módokon az emberiség történetének különböző szakaszaiban. A kérdés így nem az, hogi melik istenkép az igaz, hanem az, hogi miként lehet együtt látni az igazságosságot és az irgalmat, a szentséget és a szeretetet, az ítéletet és a kegyelmet ugyanabban az isteni valóságban. A kérdés, amelyet senki sem kerülhet meg, mi történik akkor, ha a saját erkölcsi érzékünk ütközik a szent szöveggel, melikhez ragaszkodunk, a hagyományhoz, a lelki ismerethez, vagy keresünk egy mélyebb értelmezést. Talán nem az a legfontosabb kérdés, hogy az Ószövetség és az Újszövetség Istene ugyanaz-e, hanem az, miért látjuk őket ennyire különbözőnek. Lehetséges, hogy Isten változott, vagy az ember változott. Lehetséges, hogy nem Isten képe alakult át, hanem az emberiség értette meg ott egyre mélyebben. Erre a kérdésre mindenkinek magának kell választ találnia.